következő vendégem fogalom. Jó estét kívánok, mert hogy az már nem elégséges kifejezés, hogy író, hiszen tulajdonképpen zenész. Nem csak, hogy dalszövegeket ír, hanem már zenét is szerez, és talán még ez se elég, ugyanis lassan már nagyobb rockstar, mint akiket eddig rockstárnak mondtunk itt a hazai palettán, meg a külföldieken. Eközben az Élet és Irodalom rovatvezetője, közéleti kérdésekben rendszeresen kifejti a véleményét, és még nagyon sok mindent csinál. Egyetlen egy dolgot nem tudok, hogy erre a sok mindenre honnan van ideje és energiája. Egyre gyanakszom, hogy lehet, hogy a reggeli folyadékbevételből nyeri. Félig üres vagy félig tele a pohár? Alapállapotomban félig tele van. Aztán vannak olyan kedves és nehezen kezelhető rossz napok, amikor félig, hát amikor szinte teljesen üresnek látszik. Mivel indítod a napodat? Három dolog kell, ez mondjuk elutazáskor nagyon körülményes, tehát kell egy natur ivójoghurt, amit alig kapni valahol az országban, mindenütt a eperkrémmel színezett van, kell egy kávé, meg egy tea, ennyi, ez a reggel. Ez nagyon szigorú, ez a három kell. Marha pörkölt vagy languszta? Hát alapvetően az imidzsemhez a marha pörkölt illik, de azért bírom én a homárt. Ki lennél inkább? Barbara Streisand vagy Julia Roberts? Azt hiszem, én ilyen Borbély Alexandra lennék. Azt szeretnék lenni, olyan szép. Tehát, hogy hátha. Mi volt a legjobb tanács, amit valaha kaptál? Hogy ne engedjem meg magamnak a sértettség luxusát, mert sértetnek lenni, az tulajdonképpen az a romlott állapot, amikor elfogadod azt az igazságtalanságot, amit tulajdonképpen rád akartak testelni. Mit ad neked a rendszeres futás? Nem kell gyilkossá lenned. Fejbe legyilkolhatod az összes ellenségedet. És ez olyan felszabadító tud lenni. Mi a kedvenc időpocsékoló tevékenységed? Én nagyon tudok bambulni. Hogyha valami jó kis, ez már tökéletes nekem kilátásnak, tehát nem, ez már nekem már panoráma. Én itt így tudok nézni ki a fejemből 1000 évig. És valahogy akkor simulnak ki az idegszálaim, és ezt nagyon szeretem. Egyébként ehhez képest, amit igazi pocsékolás, az valószínűleg az ilyen híroldalak böngészése. Tehát, hogy azt miért csinálom, azt nem tudom. A Krizsó vendége Grecsó Krisztián. Szia, foglalj helyet! Tényleg vannak benned gyilkos indulatok? Benned nincsenek? Benne vannak, de hogy benned? Én akkor kezdtem a sportolni nagyjából 10 évvel ezelőtt, amikor a Nőklapja vezető szerkesztője lettem. Nagyon izgalmas és nagyon szép feladat volt, félre ne értsék. Nagyjából egy bő osztályi embernek, nő kolléganőnek kellett irányítani a munkáját, mondjuk 40 nővel együtt dolgoztam, és gondolkodtunk azon, hogy hogyan is épül majd fel a lap. És akkor nagyon sok mindent megtudtam magamról, hogyan kezelek konfliktust, hogyan söprök szőnyeg alá. Egyetlen dolgot nem tudtam kitalálni, hogy azt a rengeteg feszültséget, azt hogyan vezessem le, és akkor kiderült, hogy sport erre remek. Mert hogy közben 26-szor végig gondolod ugyanazt a helyzetet, végig gondolod, hogy mit kell volna mondani. Én nagyon irigylem azokat az embereket, akik rá tudják vágni azt a mondatot, amit akkor ott mondani kellene. Én mindig utólag tudok 4-5 remek mondatot arra, hogy mit kellett volna. Valószínűleg ugye ez az írói habitus, tehát ugye ez a nyugodt háttérből, és akkor ott lehet irányítani. Azt, hogy ott akkor kimondanék egyetlen épkézlábat is, az nem szokott előfordulni. Ez mondjuk egy vezető szerkesztői pozícióban nem volt nagyon szerencsés. Tehát nem ártott volna kezelni a konfliktusokat, nem ártott volna kitalálni, hogy mi merre van. Közepesen voltam tehát alkalmas a feladatra. De ezért jöttél el tulajdonképpen? Nem csak ezért, hát azért alapvetően, és gondolják el, én egy úgy szerkesztettem a Nőklapját, hogy szintévesztő vagyok. Nagyon erős szintévesztő ráadásul. Na most kitették az oldalakat, és egyszer csak megszólalt az egyik kolléganőm, hogy nem baj, hogy minden oldal zöld. Tényleg zöld. De nekem ez nem szempont, tehát ez nem érdekel. Zöld-e vagy nem zöld.
Azon kívül hát azért remek riportok voltak ott, meg remek, tehát nagyon sok jó anyag. De mondjuk divatrovat is. És az első megbeszélésen, amikor ott ültem, akkor megkérdezték, hogy mi lesz a divatrovatban, és azt válaszoltam, hogy ruhák. Amivel egy pillanatnyi sikert ugyan arattam, de ez nem volt nagyon hosszú távú, tehát rászorulni folyton kollegális segítségre az nem az igazi. Így aztán be kellett látnom, hogy az nem az én pályám egészen. Beláttad, vagy beláttatták veled? Én láttam be, de úgy éreztem, hogy úgy láttam az arcukon, mintha megkönnyebbülve lennék ezt a belátást. Tehát nem marasztaltak, de egyébként nagyon jóba vagyunk azóta is a régi kollégáimmal, tehát ezt nem akarom elviccelni. Kifejezetten jóba, tehát jól dolgozunk együtt. De tényleg, tehát nem marasztaltak. Tehát ők is azt mondták, hogy nem az a te utad. Jó, megtanultam dolgozni, megtanultam sok mindent. Magamról is megtanultam sok mindent, szóval érdekes volt. Konfliktusokat nem tudsz kezelni, Krisztián? Az baj volt, hogy én mindig kerülöm. Tehát, hogy nagyon erősen kerülöm a konfliktust. Tehát a bujkálás, mint kategória, az nálam előfordult, mint szerkesztőnél, nem egyszer. Tehát, hogy tudod, kilépsz a mosdóból, vissza, és akkor vissza, három percet, hogy hát, ha elmegy a kollega, és megoldódik a gond magától. Tehát ez is. A másik, ami nagyon érdekes, számomra ott derült ki, hogy milyen különös dolog az, mikor az ember magára vállalja, hogy ő a hibás. Előlép, döngeti a mellét és közli, igen, én rontottam el. És ezt én nagyon-nagyon jól tudom csinálni. Magánéletben is, ott is nagyon jól tudtam. Én vittem el a balhét, amikor csak kellett, de nem gondoltam úgy, hogy én vagyok a hibás. Hogyha egy picit úgy gondoltam, hogy én vagyok a hibás, akkor arról azt gondoltam, hogy azzal, hogy ezzel megtettem, hogy én ezt bevallottam, ezzel meg is van oldva. Tehát, hogy nem gondoltam, hogy azt jóvá kellene tenni, hogy annak következményei vannak, hogy embereknek az nem jól esik, tehát, hogy valamilyen módon meg kell bosszulni. Tehát, hogy nagyon érdekes dolgok történtek. Tehát volt, hogy elvállaltam egy nagyon súlyos konfliktust, és, de hát nem oldódott meg sehogy. És utána a kolléganő, aki a horoszkópot írja, ami továbbra is haragudott rám, és hetekig a bikákra nagyon rossz idők jártak. És... arra gondoltam, miközben korrektúráztam, hogy most mit gondoltak otthon azok a bikák, akik ugye nem tudják, hogy mi történik itt, mert ugye minden héten a munkahelyük volt veszélybe, és hát nem írhattam mellé, hogy az enyém van valójában. Úgyhogy hát így nagyjából működik az élet. Most fog megjelenni 30 év napsütés című könyved, aminek az az alcíme, hogy Csendes kalendárium, és ebben vannak novellák, és az egyik novella adja tulajdonképpen az alcímet, amiből az is kiderül, hogy a nagypapádnak szerettél volna emléket állítani ezzel a könyvvel. Miért akartál a nagypapádnak emléket állítani? Hát ez egy teljesen új téma nálam, a család. Biztosan, aki olvasott már tőlem könyvet, hogy ez egy radikálisan új ötlet, hogy végre most akkor a családdal foglalkozom. Az az igazság, hogy egy régi történetszelet indította ezt el, annak a délutánnak a hihetetlen fölemelő pillanatai, amikor szembesültem a saját kiszerűségemmel. Nekem egészen kisgyerekkorom óta mániám volt az, hogy a nagyszüleimet nyaggattam, tehát 5 éves koromban kezdtem ezt, hogy emlékezzenek vissza a régi időkre. Meséljenek a nagyszüleikről, a régebbi dolgokról, és ha nem voltak hajlandók, akkor számon kértem őket. Sőt, rájuk pirítottam, hogy a nagyapámnak konkrétan azt mondtam, hogy neked milyen érzés lenne, ha én se tudnék róla semmit. Dermedten nézett, hogy honnan jön ez az indulat ebből a gyerekből, meg miért akar ilyesmiket. És akkor ezek az őrületek odáig jutottak, hogy gimnazista koromra már megparancsoltam a nagyapámnak, hogy írja le a családfát, mindenkit írjon le, akire emlékszik. Mikor ennek a parancsnak nem engedelmeskedett, akkor úgy döntöttem, hogy akkor itt most egy vallatáson fog ő részt venni, és én majd azokat szépen lejegyzetelem. És nagyon indulatosan reagált rá, tehát nyilván volt ő valódi vallatáson is, tehát nem szívesen volt ebben a helyzetben. Nem volt hajlandó elmesélni, nem akart emlékezni dolgokra, és akkor összevesztünk, mert én azt mondtam neki, hogy arra bezzeg van energiád, hogy a kincses kalendáriumba írogasd a gázóra állást, meg kis kockás füzetekben minden nap az időjárást. Hát ugyanannyi energiával lehetne a családi történeteket is megírni. És én ezt ebben biztos voltam, hogy én ezt nagyon helyesen tettem, és hogy az én indulatom az egy alanyi indulat, és hát nekem igazam van. És amikor meghalt, akkor előkerültek ezek a füzetek. Egy ekkora csomag.
Minden évben, minden nap. 30 éven keresztül. Az északi szél, a napsütés. Végül egyre jobb, tehát egyre szakszerűbb meteorológiai szövegek az évekkel, ahogy fejlődik. Elképesztő volt. Tehát egy gyönyörű, mint egy végtelen mantra, ami azért volt nagyon szép és nagyon tiszta, mert az a fényezett ego, amire én vártam, hogy örökké magunkkal törődünk, örökké azt nézzük, hogy kik vagyunk mi és mit akarunk, na ez nem volt ott. Ez teljesen hiányzott belőle. Olyan leforrázó volt az, hogy... Szóval igaza volt. Az nagyon szép volt. Azért hallgattam el, mert hogy láttam, hogy elérzékenyültél. Hajlamos vagy arra, hogy elérzékenyülsz, amikor így a... Borzasztó, hogy mit mondod. Tehát, hogy bármin. És hogy a legrosszabb és a legkellemetlenebb az, amikor az ember a saját szövegén érzékenyül el. Mert ugye két rossz dolog van, ha nevet rajta, ugye az az egyik. De az még úgy, ahogy hát jó, azt még gondolhatja a közönség, hogy azért, mert ők is nevetnek, és akkor ráragad, a nevetés ragadós. Na de mikor a saját szövegén az írónak elcsuklik a hangja, és nyilván gondolja a közönség, hogy már hányszor olvasta, mikor megírta, akkor ezerszer. Most biztos nem először olvassa fel, és itt picsog a saját szövegén. És volt olyan, emlékszem, talán Szolnokon vagy Martfűn, nem tudom, azon a környéken volt, amikor odaadtam a Désnek, hogy fejezze be. Mert egyszerűen nem bírtam fel, és nézett rám, hogy mi bajod van, hát tegnap még ment. De hogy akkor is meghatódtam magamtól, és hát ez nem, és nem javul, sajnos, tehát a dolog nem javul, határozottan romlik. De ez így korral jár, vagy? Valószínűleg igen, tehát valószínűleg ez erősödni fog. Szokták kérdezni, hogy olyan sok jó szöveg van még ott a közül, azok közül miért nem választok? Hát azért ugye, mert eleve esélytelen. Tehát tudom, hogy nem fog menni, tehát hogy próbálok közben másra gondolni, élelmiszerre, vagy tehát bármire, hogy ami egyáltalán nem megható, mit fogok vásárolni, vagy ilyeneket, de nem megy. Tehát a tudatalatti közben meghatódik, én gondolok arra, hogy mi nincs otthon, és sírok. A kortárs sírok, a milyen viszonyod? Hát én nagyon sokat dolgozom a kollégáimmal, a próza rovatot vezetem az Élet és Irodalomnál, tehát nyilván az a hálátlan szerepem van, hogy én vagyok az egyik első, aki reagál a szövegeikre. Aki esetleg, ha nagyon fontos, akkor esetleg azt is megmondja, hogy figyelj, itt baj van. Az egy nagyon-nagyon bizalmi és nagyon nehéz szerep, hiszen hát gondolják el, ugye mondjuk évek munkája van egy szövegben, és akkor esetleg ott szólni kell. Viszont azt sem tehetem meg, hogy nem szólok, mert akkor ugye, ha megjelenik a szöveg, akkor utána valahogy azonnal elhidegül, eltávolodik, és akkor a kollega visszakérdez, hogy te nem láttad, amikor leadtam, hogy hülyét csinálok magamból, hogyha megjelenik? Egyébként az első perctől kezdve megmerted mondani a véleményedet, mondjuk nem tudom, Spíró Györgynek, Parti Nagy Lajosnak, akár, vagy Závada Pálnak, hogyha nagy Isten beküldik hozzá. Nekik most sem merem, de hogy... Igen, hát nem. Tehát nyilván kell odafigyelni az ember. Én nagyon büszke voltam rá, amikor egy Eszterházi kéziratban találtam 4 hibát, és nagyon büszkén visszaküldtem neki, hogy ott van az a 4 hiba. Irgalmatlanul leteremtette a szerkesztőjét, a könyv szerkesztőjét, és utána nem csináltam ilyet többet, hogy a kollégámmal ez történjen, mert a Péter hihetetlenül, de egészen hihetetlenül precíz volt, tehát az nem fordulhatott elő nála, hogy valami benne maradjon. Az az igazság, hogy az öreg rókáknál az a különös helyzet van, hogy sokkal jobban félnek, mint a fiatalok. Tehát színészektől is mindig hallom, hogy az évek, ahogy telnek, egyre jobban izgulnak, amikor ki kell menni, mert egyre több a vesztenivaló. És az irodalomban pontosan ugyanígy van. Tehát ők már nem merik csak úgy kiadni a kezükből. Tehát rettegnek, ott vannak, visszaveszik, újra, megint megnézik. És hát így aztán könnyű dolgom van velük, tehát szerencsére nem kell őket gyalulni. Kik voltak azok, akiknek megmutattad akár az írás kezdeményeidet, akár a kész írásaidat? Nagy szerencsém volt, és nagyon sokat köszönhettem pályatársaknak, hát Kemény Istvánnak mindenek előtt, tehát ő hihetetlenül sokat segített, és annak idején 17 évesen bejutottam a sárvári diákírók, diákköltők versenyére, és
Hát azt mondta nekem a Kemény István, hogy ha véletlen egyszer Pesten jársz, csütörtökönként nálunk a konyhában van egy összejövetel, és akkor ugorj föl. Hát természetesen csütörtökön meg volt a vonatjegyem, és véletlenül arra jártam, fölültem a konyhában. Ott ültem a Hokedlin, és ott néztem végig, hogy a fiatal író kollégáimnak, akiknek már éppen egy könyvvel több volt, mint nekem, ők hogyan jutnak el az adott bormennyiséggel az európai nyitott szellemiségtől a székely himnuszig. Tehát, hogy ezt minden csütörtökön végignéztem, és akkor tanultam meg azt hogy nem baj, hogy mondjuk akár egyik nap se jutok szóhoz, és az se baj, hogy nem történik ott különösebben én velem semmi, de olyan dolgokat hallok irodalomról, olyan dolgokat hallok olvasásról, amit én addig nem is sejtettem. Én nem tudtam, hogy így is lehet olvasni, hogy ami leírt szöveg, az nem szent. Hogy én befogadóként azt én alakítom, véleményezem, falba dobom, letehetem. Tehát, hogy egy egészen másfajta szemlélet, ami a befogadó egyenrangúságát hozta, és én ez engem úgy felszabadított, hogy én azt akkor nem is hihettem. Ráadásul nekem akkor még hihetetlenül új élmény volt az, hogy vannak élőírók. Tehát az nekem egy óriási kaland volt. Tehát ugye engem erről nem értesítettek korábban. Én azt tudtam, hogy az íróság legfőbb feltétele, hogy az illető halott legyen. Tehát, hogy ugye hát én így aztán ebben lubickoltam ott, és nekem az egy szabad egyetem volt, tényleg. Hívtunk hozzád valakit, akiről azt bizonyosan elmondható, hogy nem tartja a leírt szöveget szentnek. Ti nagyon jóban vagytok, ő szokott téged néha kritizálni, valódi meglepetés vendégről van szó, aki nem más, mint Nádasdy Ádám, nyelvész, költő, műfordító. Köszönöm szépen. Gyere, foglalj nálunk helyet. Micsoda meglepetés, hogy ti itt vagytok. Pont erre jártál? Igen. Hogy lettetek ti ennyire jóban? Nem tudjuk. A Szigligeti kocsmában? Ott kezdődött valóban. Egy holdas éjjel. Valóban, és a másik, hogy én azt hiszem 5 éven keresztül jártam Budapestre úgy minden héten, hogy nem itt éltem. És ez nagyon sokszor előfordult, hogy nekem valakinél aludnom kellett. És ahhoz olyan laza emberre volt szükségem, akit nem zavart, hogy bármikor én ott oda fölállítok. És az Ádám ebben megfelelően laza volt, rendszeresített egy nagy IKEA-s szatyrot, abban volt az ágyneműm, az ott volt fent, de nem, hát nyilván én kiszolgáltam magam, és akkor ott az ott lehetett a nappal. Az volt a Grecsó zacskó. Így van. És ezt úgy megfelelően lehetett, most egyébként ugye már más... Mert akkor egyedül éltem, ugye meghalt az élettársam, és akkor bizony évekig egyedül voltam, és hát így nem zavart engem egyáltalán. Bocsánat. Nem, csak hogy tényleg, ugye abban az esetben, hogyha ez így működik, akkor egy idő után én azt vettem észre, hogy 11 óra tájban engem kerülnek az emberek. Tehát ugye, mert várták azt a kérdést, hogy fel fogom nekik tenni, hogy alhatok-e nálad. És... egy idő után csak Ádám nem került, és akkor hát így mélyültek a dolgok, de nem akarom elviccelni. De mit láttál meg különben Krisztiánban? Mert nyilván az, hogy valakit odaengedsz rendszeresen, hogy nálad aludjon, ahhoz az kell, hogy szeresd azt a másikat. Hát ezt nagyon nehéz megmondani. Nem tudom, szeretetre méltó volt, és rokonszenves, meg hát amikor összebarátkoztunk, akkor nagyon nagy bánatban voltam, ez az igazság, szerelmi bánatban, és valahogy egyszer csak kiderült, hogy ennek az embernek erről lehet beszélni, én meleg vagyok, ő heteró, de hát szerelem, és nagyon jókat kérdezett, kicsit, hogy mondjam, mint a fogorvos ezüst kalapácsocskájával, így pont arra a fogra tudott ráütni, ami fáj, de hát azért megy az ember fogorvoshoz, hogy ez megtörténjen, és jól esett erről beszélni. Hát aztán hasonló visszafele is történt. Szóval hát azért ez egy nagyon privát dolgokra épült ez a barátság.
egyfelől, másfelől, meg hát tényleg az irodalom verkeiben, mint szerkesztő, rendelt tőlem írásokat az ÉS-be, vagy hát közölte, amiket írtam. Tehát az meg egy munkakapcsolat. Mondtad, hogy feltétlenül kérdezzem meg, hogy szoktatok-e arról beszélgetni, hogy vonzóbbak-e a lányok, vagy vonzóbbak-e a fiúk? Ez, akkor most már értem, de mi van ennek a hátterében? Hát ez azért, ez egy állandó téma, azt hiszem, a világban. És hát igen. Jó, Krisztián, megmondom neked, Szilvia, a heterók azok nagyon ösztönlények. Azok állandóan csak a szexel tudnak foglalkozni. Mi melegek nagyon finom emberek vagyunk. Csak a lélek, csak az irodalom, csak a szépség. És hát ugye Krisztián, pláne nálam jóval fiatalabb, hát elkezdte mondani, hogy ez a csaj ilyen, meg az a csaj olyan, meg hú, az a pincérna, hogy most előrehajolt, és mit tudom én. Hát egy irulva vettem egy mély lélegzetet, mondom, mit hallgassam én ezt után. És elkezdtem mondani, hogy hát Csaposnak milyen széles válla van, azt nézd. És jól vette a lapot. De most már másodszor hangzik el olyan kifejezés, ami a kocsmához köthető, tehát a szigligeti kocs meg a Csapos, tehát hogy a barátságotok alapja a közös ivászat is? Hát igen, de Ádám nagyon óvatos, tehát ő azért a lélek embere, mint elmondta. Igaz, most azért mentünk egy adott helyre, mert nagyon szép a pincérfiú, de mindegy, hát hogy nagyon szép, de tehetséges fiatal költő, teljesen véletlenül kiderült, igen, hogy ott az egyik presszóba. Na jó. Minden esetre nem, tehát az Ádám nagyon finom, tehát ő nem. Hát, nem. De hát valahogy jobb kocsmában lenni, mint otthon. Nem? Hát nem tudom. Igen, ahogy szokta, a férjem szokta mondani, ez utolsó kocsma után első a család, tehát hogy így szokott így nagyjából fogalmazni, de hogy egyébként az írói léthez hozzátartozik az ivászat? Inkább a közösség. Tehát a közösségi lét, vagy az, hogy még vannak olyan terek ebben a városban, ahol emberek spontánul találkoznak. Mert ugye, ha vannak barátaink, az nagyon jó, meg nagyon finom dolog, de hogy ugye úgy találkozunk velük, mint egy munkamegbeszélésen. Tehát mi is megbeszéljük, szépen beírjuk a naptárba, és akkor ez pontosan ugyanúgy működik, mint egy munkamegbeszélés. Ezek a közösségi terek valamit abból hoznak vissza, amit én nagyon-nagyon szeretek a kisvárosokban vagy a falvakban. Hogy ott emberek minden különösebb megbeszélés nélkül, vagy esetleg olyan emberek is, akiknek konfliktusa van, kénytelenek valamilyen módon kommunikálni, és valamit kezdeni egymással. Mondjuk az a probléma sajnos, hogy mióta ilyen szigorú a világ, hogy én nagyon szeretek falusi kocsmákba benézni és fülelni, és szívesen is megyek be, de mindenütt NAV ellenőrnek néznek, mert ugye ismeretlen arc, mi lenne más, tehát minden alkalommal ilyen 5 percig keresik a számlatömböt, mire megmondhatom, hogy mit szeretnék. Nagyon szereti figyelni az embereket a Krisztián, és azért a kocsmában erre mód adódik. Azt azért észreveszem, hogyha leülünk és beszélgetünk, hogy azért úgy fényképez közben az agyával, ami nyilván nyersanyag egy következő íráshoz. Attól nem tartasz, hogy egy következő íráshoz te is nyersanyag lehetsz? Ezzel szembe se jutom. Krisztián! Hát majd kiderül. Az, hogy egyébként közösen írnátok valamit, az nem vetődött fel soha bennetek? Nem volt még erről, nem. Nagyon más világokat dolgozunk fel, tehát azért azok az írói világok, amilyen jó barátok vagyunk, ahhoz képest nagyon más világok, és talán ezért is nagyon finom dolgok, ahogy egymásra csodálkozunk. Tehát amikor azt meséli Ádám, hogy az ő édesanyja soha, még idős korában sem, hiszen egy opera énekesnőről van szó, soha életében a testi dolgokról nem beszélt volna, hiszen azt nem illik. Egy nagypolgárasszony nem beszél ilyesmiről. És akkor ilyenkor mindig végig gondolom az én saját családomat, hogy milyen fényévekre vagyunk ettől, és milyen szép dolog az, hogy és mekkora kincs az élettől, hogy én ezeket hallhatom, és akkor, hogy ezt átadjuk, és akkor én elmesélem, hogy ez hogy működik nálunk, és akkor így jönnek az információk. Nagyon, nagyon sok testiség van az írásaidban. Egészség, betegség, testrészek, még a szeretkezés is gyakran, hogy mondjam, olyan foghatóan húsosak, és ez nyilván ebből a világból jön, hogy a nagymamának ez a baja volt, meg hát olyan szépen, hát különösen a nagymama csodálatos lény,
de hogy ekkor már a keze remegett, meg a nem tudom micsoda, és ez nekem nagyon érdekes és nagyon szép. Az én nagymamámnak soha nem remegett semmilyen, pontosabban igen, de valahogy nem tudom, hát nem vettük észre, vagy nem volt téma, vagy nem nézett oda az ember. Egyet még mondja el nekünk, Ádám, mert amikor mondtam, hogy mondtad, hogy mit lenne érdemes itt feszegetni, akkor még egy dolgot mondtál, hogy muszáj megkérdezni Krisztiántól, hogy milyen most a strut helyzet az Alföldön. Tehát ez nálatok így rendszeresen szóba került? Tehát erről szoktatok így... Ez egy fontos témánk, igen. Én az utaltam már erre, és szerintem így is van, hogy a valóságot nem lehet felülmúlni. Tehát, hogy olyan finom dolgok történnek, és olyan bolond tud lenni, ezt most a legkedvesebben mondom, ez a világ. Például Szegváron, közvetlenül a halottasház mellett, ahol az út elmegy a halottasháztól azok a parcellákig, ahol temetnek, ugye a kisfalukban még át szokás a koporsós temetés, és lovaskocsival viszik a koporsót, az egy strutz farm mellett megy el közvetlenül. Na most a lovak és a strutzok nagyon érdeklődnek egymás iránt, úgy általában, amikor ott mennek el. Na most, ahogy megy el az egész menet, a strutzok kísérik a menetet így végig folyamatosan, sok strutz. Hát azon érdeklődve, hiszen történik valami, itt valami furcsa van, és akkor így forgatják azt a nagyon furcsa fejüket így. Na most, hát nem tesz jót a temetés méltóságának ez a jelenség. A határozottan furcsa, tehát hogy ez így működik, de egyszerűen, tehát hogy ez tényleg, tehát ilyet én nem tudnék, tehát hogy nincs az az írói fantázia, amelyik ezt kitalálja. Ez olyan hihetetlen, és hogy én újra és újra szeretném hallani, hogy te esküszöl, hogy ez igaz. Igen. Mert azért egy szép íróban van dolgunk, azért nagyon kell vigyázni, de most már egyre jobban elhiszem. Igen. Ma is megvan a strutz farm? Meg, minden rendben. Ezt majd leellenőrizzük. Ádám, mindesetre nagyon szépen köszönöm, hogy segítettél egy nagyon kicsit, így megmutatni Krisztián. Nagyon drága vagy. Köszönöm szépen. Nádasdy Ádám volt a vendég. Meg lehet élni a hazaszeretet gyönyörűségét anélkül, hogy az embernek lelkiismeret furdalása lenne azért, mert nem hajlandó döngetni a mellét. És akkor megy. Te csak megy, tarts, ez az. Nagyon tudom. Ez az, nagyon jó. Az éjszaka, amit átszokottál már a részed, menj haza, most húzz a sorsod más. De beszéljünk most még ezzel mindig csak az írói munkásságodról. Augusztus 20-án te Szegvár díszpolgára lettél, aminek azért megvan az az érdekes bukéja, hogy Szegvár lakói több pert indította Krisztián ellen, azután, hogy a Pletyka anyu című könyvében, hogy úgy mondjam, lerántotta a falu lakóiról a vizes lepedőt. Vagy rájuk dobtam, vagy nem tudom. Vagy rájuk. Ebből már nem jövünk ki, hagyjuk. Szóval, hogy lettél a díszpolgár? Ki tudta ezt neked kijárni? Hát ez jó kérdés, hogy milyen protekció vagy valami, hogy ki... Hát sok pénzemben volt. Utólag egyébként igen, mert hát fizettem az unikumokat, aki arra járt mindenkinek, de hogy... Hát hogy változott, én ezt nem tudom, de az nagyon-nagyon szép és nagyon fölemelő, hogy mennyi szeretettel járt együtt. Az Szegvár egy 4000-es község, Szentestől nem messze, a Tisza partján, és az a különös élmény ért engem utól, hogy hát nem mindenki, de sokan a faluban szeretik azt a fiktív világot, amit én rajzoltam erre a falura megalapozva. És hát az mondjuk ilyen nagyon szép pillanatok, amikor a kendergyár biztonsági őre megállítja az anyukámat, hogy most már mondja meg, hogy mi hol van valójában, mert jönnek a turisták, és ő nem tudja mondani, hogy mi hol van, mert mindent nem tud a könyvek alapján, és hogy akarja. Tehát, hogy nem akar szégyenbe maradni, mert hogy ő annak a falunak a valóságát képezi, amiből a fikció létrejött, és ő nem akart ott szégyent vallani. És ez olyan, tehát ez olyan nagyon szép dolog, meg nagyon jó leső, és valahogy ez jött együtt ezzel a díszpolgársággal. Nem kell mondanom, hogy elcsuklott-e a hangom az átvételkor, nem, természetesen nem. De egyébként mik voltak
a lakosok legszélsőségesebb reakciói? Mik voltak a perek tárgyai tulajdonképpen? Azon különös dolog történt, hogy én nem fogtam föl, hogy a pletyka és az irodalom, tehát hogy ami rögzítve van, az valamilyen módon esetleg megszégyeníthet embereket, vagy kellemetlen helyzetbe hozhat, mert hogy az most már egy hivatalos bélyeggé lesz rajtuk. És ugye abban a kamasz elszakadási folyamatban, amit minden kamasz átél, nekem a gimnáziumi elkerüléssel együtt a kollégiummal én annyira el akartam távolodni a saját gyökereimtől, hogy átestem egy lótól oldalára, és amikor hazafelé otthon kerestem a témákat, akkor megint átestem a lótól oldalára. Tehát úgy éreztem, hogy minden csak úgy jó, ahogy az a valóságban van. Tehát ha az agronómus dajároltatja a haját férfi ember léttére, akkor én az agronómust írom. Lehetett volna az inszeminátor is, hát az se kevésbé érdekes. Nem, én nekem mindent úgy volt, neveket megváltoztattam, és egy-két dolgot megcsúsztattam, ami úgy kedvemre való volt, de úgy éreztem, hogy szinte dokumentarista hűséggel kell azt a rendkívül szerethető, de nagyon édesen bolond világot megírni, amit én belülről ismerek. Na most azért, hát az a védekezés, hogy az irodalom és a falu határain kívül senkit nem érdekel, hogy ennek volt-e mintája vagy nem, ez azért nem volt hiteles, meg azért nem volt igazam, mert azok az emberek abban a kisközösségben élnek. Nem érdekes nekik, hogy mi van a falu határán túl. Hát ők ott élnek úgy, ahogy. És hát mondjuk a Cinci néni, aki tévésztár volt, őróla ugye az volt a szövegben, hogy hát Cinci néninek azt hiszem konkrétan így szólt a mondat, hogy termetes húsos segge van. A magyar televízió, az összes tévécsatorna elment, Cinci nénivel készítettek interjút, Cinci néni minden alkalommal elhitte, hogy amit mond az érdekes, majd vágóképként, ugye amikor mindig mondják, hogy valami történjen, főzzön már kávét. Megfordult, főzte a kávét a kamera azon. Na most ez volt a poén, hogy akkor most egy civilnek, vagy a Cinci néninek így van-e, vagy nincs így. És hát nagyon, tehát ezek tanulságos dolgok voltak, sokat tanultam belőle. Amit nagyon bántam, meg ami nagyon nehéz volt, az az anyukám sorsa. Hát ugye a pletyka anyu volt a kötet címe. Vagyis ki volt az adatközlő? Ki a hibás? Édesanyám, tehát hogy ő neki nagyon nehéz sorsa volt akkoriban. Édesapám viszont nagyon élvezte. Világ életében színész szeretett volna lenni. És hát akkoriban megtörtént az, hogy a falu összes postaládájába bedobtak egy cetlit, amin a fényképen volt. Meg egy telefonszám, és alatta azt, hogy szippantást vállalok. És ezt mindenhova bedobták, és hát folyamatosan csöngött a telefon. És apám nagyon élvezte, mindig ő vette fel, és mindig nekinek azt mondta, hogy egész hétre tele vagyunk, már csak a jövő hétre tudjuk vállalni. De mindegyiket elvállalta, tehát minden szippantást. Úgyhogy ő akkor végre szerepelt egy hétig. Beszippantott téged igazából a színház világa is, hiszen több színdarabot fémjelzel, most az összesen nem tudunk beszélni, de azért a Pál utcai fiúk, ami most a Vix Színházban óriási sikerre megy, azért abban neked is kulcs szereped van. Te arra gondoltál, hogy ez ekkora sikerszéria lesz? Nem gondoltam, hogy ilyen sok érzelmi töltet jön majd mellé. Reméltem, hogy szeretik majd a nézők, azt nem lehetett elhinni, hogy ilyen földön túli szeretet jön mellé. Hát én még nem láttam ilyet, a Pannonia utcában nem lehet közlekedni az előadások után. Én ezeket csak a legendákban hallottam, hogy rajongók ott állnak a művészbe járónál tömegével. És ez azért nagyon szép dolog, ami hangulatilag ott valami létrejön, hogy egyfelől nyilván nagyon jók a dalok, meg ez egy nagyon szép előadás. És ugye a Dés László, Geszti Péter írtak, és a Marton rendezte, Marton László, hogy valami olyan történik meg, hogy lehet erről a hazáról, vagy a hazaszeretetről meldöngetés nélkül szépen beszélni. Hogy lehet, meg lehet élni a hazaszeretet gyönyörűségét, anélkül, hogy az embernek lelkiismeret furdalása lenne azért, mert nem hajlandó döngetni a mellét. És át lehet végre élni, és van ott valami különös hely, ami ezt hozza, és még egy dolgot, amit szintén szerintem olyan nagyon finom dolog, hogy olyan sokat szídjuk ezt a várost, olyan sok szó esik arról, hogy mi baja, hogy mi rohad le, hogy micsoda, de hogy esetleg szeretnénk arról jóval, de jóval kevesebb. És van itt egy regény, 110 éves, és arról szól, hogy ezt a várost, ezt ugyanúgy lehet szeretni. Ebbe otthon lehet lenni, ez a tiéd lehet. Tehát, hogy egyszerre ezt a kettőt tudja, és ezt igyekeztem én
a színpadra áttenni, mert én ugye a szövegkönyvet írtam, tehát az ugye egy regény, és hát ezt el kell játszani, tehát azt igyekeztem a lehető legizgalmasabban, vagy legjobban megcsinálni. Te egyből megszeretted Budapestet, amikor ide kerültél? Dehogy. Illetve én nagyon sokat költöztem nagyon sok városba, és a kis vagy közepes városok nagyon nehezen adják meg magukat. Ott nagyon nehéz otthon érezned magad, ezért rögtön az elején nagyon rossz. Budapesten az eleje nem volt nehéz, tehát hogy ugye nagyon lendületes, nagyon sok ember van, nagyon sok választék, mindenből hirtelen nagyon sok van körülötted, és eltelik egy fél év, vagy legalábbis velem így történt, és akkor felfogtam, hogy ja, de hogy egyébként én most itt vagyok, már menjünk már innen haza. Tehát jó volt ez, de hát elég. És akkor indult egy mélypont, és ráadásul úgy, hogy amikor mondjuk eltelik fél év, és mondjuk másfél év közötti időszak között, már mindenki azt hiszi, hogy ó, te már itt remekül érzed magad. És akkor nem találsz semmit, akkor tévedsz el a legtöbbször, soha, tehát nem számít az, hogy az ember nem jó helyen jön föl a metróból, na de ha soha. Tehát azért az mondjuk, tehát azért néha eltalálnád, érted? Tehát véletlenül, de nem. Szóval azok mondjuk van, hogy így az embert bosszantják dolgok meg, akkor nehéz. Ennél a mélypontnál mi tartott mégiscsak Budapesten, hiszen azért meg lehetett volna az az esélyed, hogy visszaköltözöl vidékre. Nekem édesapám soha nem mert semmibe belevágni, és aztán mindig ezeket az elszalasztott lehetőségeket mesélte. És örökké visszatérő történet volt, hogy ki volt írva a szakmunkás képző ajtajára, hogy fiatalok, gyertek jogásznak. És kérdeztem, hogy és miért nem mentél jogásznak? Mert hogy 6 évig kellett volna oda járni. Hát igen, mert ugye először le kellett volna érettségizni, és még utána 5 év az egyetem. És egész életében ezt a történetet mondta. És amikor én ugrottam, és hát nagyszerű állásom volt, Békés Csamán, remekül éltem, és minden rendben volt, és eljöttem Budapestre szabadúszóra, akkor ez lebegett a szemem előtt, hogy nekem ne legyen ilyen feliratom, hogy fiatalok, gyertek jogásznak. És hát eljöttem ugye a szabadúszónak, amit hát tudják, ugye a munkanélkülinek egy ilyen eufemizált kifejezése. Tehát, hogy azért mondjuk nem volt könnyű. A néptáncot azt mennyi ideig üsztett, hiszen te ezt komolyan csináltad, és ez a korábbi életedhez azért eléggé hozzátartozott. 10 évig, hát 6 éves koromban íratott be édesanyám, mert szalontáncos szeretett volna lenni édesanyám, de nem volt Szegváron szalontánc, csak néptánc, ezért oda kerültem. Tehát rendkívül elhivatottan indult a dolog, de ott ragadtam. És hát ugye a táncház mozgalomnak az a lényege, hogy az ember bármilyen tehetségtelen ott maradhat, mert az örömér van ott. Tehát hogy ezért engem is megtűrtek ott, és ott maradhattam. És nagyon, nagyon élveztem, meg nagyon sok mindent kaptam tőle. Nemrégiben a YouTube-on megláttam egy felvételt, egy ünnepi felvételt, és néztem, és nézem, hogy ó, hát nem is voltam olyan tehetségtelen, de jó mozgok, de szép, de ügyes, és közelebb húztam, hogy kinagyítottam, és láttam, ja, az nem én vagyok, ó, hát ez... És mellett, sajnos a mellette lévő voltam én, borzalmasan mozgott, de a szeretet a lényeg a mozgalomban. Ezért kérdeztem Krisztiántól, mert amikor először beszélgettünk vele arról, hogy majd eljön ide vendégségbe, és akkor az én szerkesztő kolléganőm a Zsófi felajánlotta neki azt a soha vissza nem térő lehetőséget, hogy néptánc bemutatót tarthat a Krizsó színpadán, és legnagyobb meglepetésünkre, te nem azt mondtad, hogy hát ne, hanem azt mondtad, hogy jó. Miért mondtad erre azt, hogy jó? Próbáltam volna meg nemet mondani, hát a te szerkesztő kolléganő 10-szer felhívott, a 11-szer azt mondtam, igen, jó, akkor legyen néptánc. Tehát így is elő lehet adni, hogy te mondod, de ez is egy megközelítése a kérdésnek. Másfelől igen, végül azt mondtam, hogy jó, csináljuk. Az az igazság, hogy én azért régen abba hagytam ezt, és annak ellenére, hogy nagyon szerettem, azért most keveset fordultam meg táncházakba, de olyan jó leső volt, hogy miután felszabadult bennem az a gátlás, hogy na jó, mutatok egy-két dolgot be, meg tanítok neked egy-két dolgot, utána olyan jöttek vissza az emlékek, meg egy csomó minden, és hát a legszebb dolog ugye a táncház mozgalomban az az, hogy nem csak a hagyományt örökítette tovább, ugye a Sebőjék mozgalmában az, hogy a városi gyerekek indították újra azt a mozgalmat, ami eredendően falun működött. Na most ők azzal nem számoltak, hogy ők a hagyományőrzést, a folklór anyag megőrzését és a szokások megőrzését tekintették legfontosabbnak, de hogy a táncházak valódi oka is öröklődik. Mert hogy ugye az az igazság, hogy faluhelyen, amikor a Csűrbe ott ez ment, akkor két dolog volt fontos.
Az első mondjuk a szórakozás, tehát hogy nagyjából ez, tehát a folklór anyag örökítése nem merült föl, mint kérdés. Tehát az nem volt szempont, de az egy a szórakozás, kettő, és az ez mindenek előtt a párválasztást. Úgyhogy amikor mondtad, akkor arra gondoltam, hogy én egy olyan hagyományból hozok neked, a szűkebb hazámból, a viharsarokból, ahol a fiúk úgy akarnak tetszeni a lányoknak, hogy úgy akarják őket elbűvölni, hogy ők variálnak, és a lányoknak keveset kell ehhez tenni, tehát hogy viszonylag jól megtanulod a dolgokat, mert tehát az mondjuk az erdélyi táncban, ott ugye akár Kalotaszegen vagyunk, akár a mezőségben Palatkán, ott ugye forgatják a lányt nagyon sokat, és a szemébe néznek, tehát ott folyamatosan úgy próbálnak meg, hogy udvarolni, hogy valamilyen módon, persze ott is vannak legényesek, de ott nagyon foglalkoztatják a lányt. Gondoltam itt akkor ennyi lenne, hogy te megtanulod az eleki lunga mindkét lépését, ami van, úgyhogy ha eleki lungát húznak, föl tudsz majd állni, mert az összes lépést tudod, tehát hogy ezzel minden rendben van. Ez Békés megyében egy nagyszerű falu, magyarok, románok és németek lakják együtt egy három nemzetiségi falu, tehát hogy az kell lenne, tehát hogy akkor csináljuk? Hát szerintem csináljuk, egyébként, hogy autentikusak legyünk, mi a Hagyományok Házától kölcsön kértünk a Magyar Állami Népi Együttes ruháit, nem tudom, kinek akarsz tetszeni itt a nézőtéren, de ezt azért jó itt lenne. Itt a feleségem, igen. Hát akkor például neki, mert igen. Hogy akkor fölvehetnéd ezt a... Várját. Erről nem volt szó egyébként, tehát ez egy meggyőzésben egyáltalán nem volt ennek. Nézd ide. De jó, de én is kaptam kötényt. Zsófi nekem is hozott, ne aggódjál. Nézd ide, hogy tetszik? Hát igen. Ilyen kis mellényke. Mit fogok én kapni a kollégáimtól, hogy mire vagyok hajlandó? De atya Isten, de jó, hát... Hát figyelj, az írás népszerűsített, igen, nem lehet úgy beállítani? De. Csak én meg egy ilyen kötény, nézed oda. Nagyon aranyos vagy, az legalább. Várjál, de fordítva, sose volt rajtam kötény. Ha hülyét csinálunk magunkból, te is vedd ki a részed. Azért. Hát figyelj, partnered leszek ebben, ne aggódj, bekötöd. De ne szorítsd el. Jó. Hát mondjuk ebben nem vagyok nagyon rutinos, tehát ez kár lenne azt mondani. Ja, csak a kikötésben? Jó. Igen, igen. Ja, oké, okay. De várjál. Ez hát ez. De most ezt azért ez egy szép darab, nem? Tehát, hogy de azt például nem tudom, hogy azt nem kérdeztük meg, hogy ezt hova kell, mert nyilván nem a fejemre, ugye? De, sajnos igen. Nem mondod. Ebben biztos vagy te? Így? Hát, ahogy gondolod. Ja. Várj, ilyen kis kedves. Igen, az úgy jó lesz. Jó lesz? Egy ilyen takaros menyecske, vagy így? Segítsenek már, hogy így? Így, elő. Jó, a mikroportom, hogy így jó így, lesz, jó, megyek jó lesz, hogy jó. Mennyire csinos. Szerintem nagyon aranyos vagy, nagyon jó, nagyon, nagyon jó. És akkor ha segítenek, csak tapsolni kell, tehát én nagyon utálom a közösségekben, nekem dolgoznom kell bármit is, mert én nem fizettem is, meg nem azért jöttem, de hogy mindössze csak a tapsolni kellene egy kicsi segítség, ez a ritmus, segítsenek nekem, jó? És ebben a ritmusban rugózunk. Mi se lesz? Lassabban. Ezt nekem is ezt kell? Ezt kell neked? Ja, ezt kell nekem. Na várjál, mutassad. Ezt? Hú, hát ez megy. Nagyszerű. 50%-a végeztünk. A másik, mindössze ennyi, az egy csárdás lépés, mindössze ugyanebben a ritmusban, ezt most már tudjuk magunktól is, már megtanultuk, hogy egy-két. Egyébként tökéletesen alkalmas cipőt vettél fel erre, tehát egy-két, tehát ez tökéletes. Nagyszerű, tehát minden ennyi. Lépést megtanultál. Akkor már le is ülhetnék, nem is, akkor te mutatnád a többit. Nem, hát annélkül ez nem, tehát hogy ez úgy megy, hogy akkor utána ugye... Mert most már kendőm is elhagyta igen? Magát, így. Most innentől kezdve ugye a fiú úgy próbálja meggyőzni a lányt, hogy jövő héten is őt válassza, és hogy jövő héten is felkérhesse, és vele lehessen, sőt, ő kísérhesse haza, hogy folyamatosan brillírozik, és megpróbál jó tetszeni neki, és ő irányítja. Tehát, hogy csak simán húzza, mindig abba az irányba, amerre menni akar. És amikor... Jó lesz. Engem nehéz húzni, azért ezt mondanám. És akkor itt legfeljebb így csinál egy ilyet neki, és akkor megint így, és akkor megy. Te csak megy, tartsd, ez az. De nagyon tudom, ez az, nagyon jó. Engem már meggyőztél, hadd a kísérhet. Egy. Jó, te férjed is itt van. Köszönjük szépen. Ennyi volt. Hát ez... Hát figyelj. Ez mindenképp egy új pálya lehetősége, azért, hogy nem baj, leveszem ezt a
Mi ez? Kötényt, igen. Köszönöm. Menni fog ez. Igen. Köszönöm. Hűha. Itt kifújja magam. Egyébként lehetett valamit látni a Krisztel lépéseiből, onnan a nézőtérről? Tehát, hogy... Nagyon ment, igen. Hogyha nem, ne adj Isten, nem vennék a könyveit, akkor kérdezem, hogy ebből meg tudna élni? Nem hiszem. De hát ha, hát bár ne lehet, hogy azt mondják, hogy igen. Lehet, igen. Ha már szóba került a párválasztás, tudom, hogy a könyvéden keresztül sokat szeretsz beszélni a magánéletedről, amikor ilyen helyzetben vagy, akkor kevésbé, de hát sajnos eljöttél erre a színpadra, beleültél ebbe a székbe. Úgyhogy nem tudom azt megállni, hogy ne kérdezzem meg, hogy könnyű téged elviselni a feleségednek? Hát itt ül, majd akkor megkérdezzük tőle, hogy vajon ez hogy működik. Hát nyilván nem egyszerű, vagy ez az életforma talán nem egyszerű. Ő egyébként tehát a Magvető Könyvkiadóban dolgozik, mint sajtós, és nem olyan régen kapott éppen az emlegetett Nőklapjától egy levelet, hogy szeretnének egy páros interjút velünk, és legyen szíves ő, mint sajtós, győzze már meg a feleségemet, hogy föltétlenül nyilatkozzunk mi ketten együtt. És akkor ki akart hátrálni, és mondtam neki, ne arra úgy azért, hát legyél kemény sajtós, és győzd meg magad, hogy akkor, hogy akkor ez működjön. Tehát nyilván olyan, aki nem föltétlenül akar se történetekbe, se egyebekbe szerepelni, azoknak nem mindig könnyű, ha mondjuk mozdulatokat, történeteket, helyzeteket fölismernek, vagy esetleg konkrétan mondatokat is. Én nem tudom befolyásolni, hogy mi az, amit raktározok, és mi az, amit leírok, és mi az, amit nem. Meg nem is lehet szempontom. Tehát én nem naplót vezetek, vagy nem nyilvános naplót, vagy blogot. Így aztán kiadok magamból is, meg másokból is dolgokat, azokat persze átírom, meg átalakítom, de hát nyilván nem egyszerű, hogyha így vagy egy család része, hogy annak bizonyos ablakai néha kinyílnak. Hogy érsz egyébként te az elvonulós típusokhoz tartozol? Hogyne, tehát nincs. Ez a kávéházi mítosz, ez szerintem nem létezik. Tehát ugye a kávéházi kultúrának fontos eleme volt az, hogy a pincérek megtűrték a szegény írókat, és ők oda melegedni jártak napközben tulajdonképpen. Na most én még szerencsére fűteni tudok, tehát hogy addig otthon fogok írni. Tehát addig én a kávéházi kultúrát nem fogom nagyon lökni. Most is dolgozol egyébként valami, mert igen? Hogyne, természetesen. 10 éves kislány vagyok heti 3-4 napban folyamatosan. Hogy tudsz 10 éves kislány lenni heti 3-4 napban folyamatosan? Hát amikor nem megyek be az ésbe, és estig ugye, amíg el nem megyek valóban, ha van fellépés, akkor napközben folyamatosan 1980-ban játszódik az új regényem Szegeden, és 10 éves kislány a főszereplő, és én hát mondjuk 10-től 4-ig 10 éves kislány vagyok, mert hát az vagyok. Elmeséled, hogy egyébként, mert könnyű azt mondani, hogy hát egy író megír egy történetet, de azért te tényleg azokból táplálkozol, ami veled is megtörtént. Ebben a 10 éves kislányban a 10 éves Grecsó Krisztián van benne, vagy egyébként azért máshonnan is kutatod azt, hogy mit gondolhat egy 10 éves kislány, vagy mi történhet vele? Egy olyan kislányról van szó, aki nagyon tépelődős, tehát az biztos, hogy belőlem is van. Tehát egy állandóan elbambul, mert folyton mindig végig kell gondolni a helyzetben azt, hogy mi történik. Tehát egy nagyon, nagyon érzékeny és tépelődő fajta, folyton szorong, amit nem ismeri ezt a szót, hogy szorongás, ezért szomorú izgulásnak nevezi. És hát ebben a helyzetben egyszer csak észrevettem, hogy van egy réteg, egy mély réteg, ami alá lefúrunk, akkor nincs férfinői identitás. Tehát egyszerűen féltés van, aggodalom, szeretet, logika, tehát hogy ezek vannak, és tehát én így csinálnám, ha 10 éves kislány lennék. Aztán majd most ezt persze azért nem szerencsés mondani, mert mi van, ha nem jó sikerül a 10 éves kislányságom, tehát hogy most erről nem merek többet mondani. Mikor lesz ebből egyébként regény? Mert aki el tudja dönteni, hogy sikerült vagy sem, az mindenképpen az olvasó közönség. Ó, hát most ugye holnap jelenik meg a 30 év napsütés még, hát most ehhez képest, hát ki tudja még, hogy mikor, de ugye nekem az a különös fáziskésés van, hogy én mindig más munkákról kell, hogy meséljek, mint amiben éppen vagyok. Tehát ugye legszívesebben azt mesélném folyamatosan, hogy mi van a Verával. De hát nem, tehát nem így van, ez a fáziskésés van, hát még az évek kérdése. Komolyan? Persze. Minden regényed ilyen sokáig született meg? Igen.
Azért is nagyon szívesen vállalok minden regény után egy-egy színházi munkát, most képzeljék el, hogy 3 évig vagy 2,5 évig ülök egy ilyen, ott kotlom, és akkor azt a borzalmat, hogy befejeződött, és kezdjem a következőt. Tehát, hogy úristen, már megint. És hát most akkor kitalálni. És ugye nagyon sokszor van olyan időszak, hogy te teljesen micimacka állapotban vagyok, tehát hogy nem tudom elképzelni, nekem valaha még eszembe jut majd valami, és akkor előbb-utóbb mégiscsak. Színész nem szerette volna soha lenni? Próbáltam. Még a néptáncnál is rosszabbul ment. Pedig hát nehéz azt. Krisztiánnal eljött Krutka Róbert zenésztársa, úgyhogy szeretném, hogyha be is jönne hozzánk Robi. Fogadják nagyon sok szeretettel itt a Krizsó színpadán. Szia, foglalj helyet! Készültetek azzal, hogy most valamit eljátszotok nekünk. Hogy gitározik a Krisztián? Mondd már meg, itt légy szíves. Jó, azért el kell, hogy mondjam, hogy jól lehet vele együtt zenélni. Tehát most már egyre több feladatot kap, így a koncerteken is, és mindent megold. Látszik, hogy gyakorol, és hogy fejlődik, és tehát biztonságban érzem magam vele, ami nagyon nagy dolog. Tanítod is különben, vagy nem szeretem? Nem, csak mondom néha, hogy mire figyeljen, de már egy ideje nem kell. Biztos ismerik azt a viccet, amikor az elefánt meg az egérke mennek át a hídon, és ez ilyen gyerekeknek mondták ezt a viccet, és az egérke mondja, hogy úristen, hogy dübörgünk. Ez úgy szokott, amikor mi gitározunk, akkor én mindig érzem, hogy hú, de gitározunk, azt a mindenit. Ezt nagyon tudunk, mi ketten együtt. Tehát ő gatyába rászta ezt a dalt, és valamiért a zenészeknél azért producernek nevezik, én ezt abszolút nem értem, mindegy, producerelte akkor, ha ilyen nagy dolog szöveget kell mondani. Na jó, akkor most megnézzük, hogy mi az, amire nem kell figyelni. Mi a dal címe, elmondjátok? A nagy kredencével kezdenénk. Na hát akkor Krecsó Krisztián, Krutka Róbert és a nagy kredence. Szidolozott nehéz és drága, fölötte 5 margitos pohár, aranylik zsírosan sárga, fátyolos rosti körde asztali, és persze csupa díszfaragás. Urkák, cofok és milyen angyali, hogy senkinek nincsen maradás. Az éjszaka, amit átzokogtál már a részed, menj haza, most csúszol sorsod más. Ki a régiekből mit sem érted, a vérszaga, meg a hajnali imádság. A fonákját sem tudom, hogy tükör, vagy nem tükör az élet. Nem is azért mondom, tündököl, és te sem azért féled. Apám BIOS könyve, én vagyok, bennem válnak, fújják égig a vizet. Amit ha elmegyek, itt hagyok, az életért részletet fizet. Az éjszaka, amit átzokogtál már a részed, menj haza, most húzz a sorsod más. Nincs szava, ki a régiekből mit sem érthet, a vérszaga, meg a hajnali imádság.
éjszaka, amit átszokogtál már a részed. Menj haza, most húzza sorsod más. Nincs szava, ki a régiekből mit sem értek. A vészaga, meg a hajnali imádság. Krisztián. Köszönöm szépen. Bejött, és egy mondatával egy életre rendbe tett. Ömlött a könnyem, és akkor rám nézett, és azt mondta, hogy jegyezd meg, fiam, egy életre. Szerelemhez két ember kell, három sok, egy meg kevés. Itt van a hiszékenységnek mértékegysége, nyilván ez az egy bombera. Ugye, Tvrtko, milyen csodálatos dolog, ahogy Kim Ir-Sen nagy vezérelnök elvtárs vezeti a népét? Ó, Béla, ne is mond! Amióta leszálltunk, azóta irigykedem, miért nincs nekünk Magyarországon legalább két Kim Ir-Sen nagy vezérelnök elvtársunk. De a háború után azért nekem sok újdonságot vagy drámai dolgot nem lehet már mondani. Tehát én nem tudok azon bosszankodni, hogy hülye a főnök, hogy mogorva a szomszéd, hogy nem indexeltek előttem a pirosnál. Majd azért még... Majd még megkapja magáit azért a trutyért. Zsingili csipupa, már opciglili.